Hú, csak még egy szint, aztán megdöntöm a rekordot. Már csak egy szint kell hozzá, júj. Ez nagyon jó lesz. Most ez oldjuk, jaj, már csak egy szint. Rendben, menjünk el. Igen, menjünk be, megjöttünk a barátogatóba. Ó, ezek biztos, hogy a vendégek. Sziasztok, nézzétek meg a kisbabámat, és tessék ajándéknak. A kisbabámat, ó, köszönjük. Gyerekek, reggeli. Van a reggeli. Nem már, anya, most hozzá kifele innen, mert be kell fejeznem ezt az egy szintet és rekordot mutatok. Dönthetsz rekordot később is, de most reggeli. Ez a híret reggeli megint. Emma, gyere reggelizni. Pedig már pont benne voltam a játékban. Pedig pont megérkeztek a barátokat, és oda is adták az ajándékot. Majd később is mehetnek babalátogatóba, most pakold össze a babákat. Most pakold össze, hogy ne lépjünk rá, és gyere reggelizni. És a más probléma, itt ül mellettem. Hé! Na, végignézted a műsort? De, hogy mi? Végignézted a műsort, amikor nekünk jönni kell. Jól van, akkor nem nézem, akkor kapcsolom szépen ezt a tévét, pedig olyan szívesen megnéztem volna. Akkor mindenki ehet egy tányérral. Ja, amúgy az anyuka nem a földre eszi, hanem hol van? Mindegy is. Az anyuka nem a földről eszi, na mindegy. Jól van, akkor én is megeszem. Az nagyon finom volt. Emma, te is egyél. De én ezt nem szeretem. Ó, akkor ezt nem kéred. Köszi. Akkor Emma, neked kell elmosogatni. Mert aki nem, akkor Anna elmosogatsz. Júj. Hát, én most sajnos nem. Na, akkor Emma, te elmosogatsz? Nem. Te fogsz mosogatni.
Jól van, nem, akkor te mehetsz is mindjárt mosogatni. Jól van, jól van. Na, ide felrakni valami sminket. Ó, megtaláltam ezt, és ez. Ezt a sminket szeretném. Jaj! Mennyire borzas már a hajam. Meg kéne fésülni, leteszem ide a sminkcuccokat. És megkeressem a fésűmet, de nincs meg a fésűm. Emma, te raktad el? Mit raktam el? Hát a fésű. Hát a fésűmet. Nincs nálam a buta fésű. Nem buta fésű. Hol van? Anna. Ne váltsd a testvéred. Hát ellopta a fésűmet. Hát mondjuk valami fésűt láttam a babaházban. Kösz az infót, anya. És igen, ez az én fésűm, Emma. Ez az én fésűm. És nem a tiéd, szóval hagyd békén ezentúl a fésűmet, világos. Igen, nagyon is világos. Amúgy ez az én ja. Amúgy én azzal játszottam, és add vissza, mert én játszottam azzal, de viszont az enyém. Rendben, Anna, mosogathatsz. A mosogatóvíz a szemembe fröccsent. Így jártál. Ezt én csináltam volna. Na, mindegy is. Most megcsinálom először a hajamat. Aztán lehet ezen gondolkodni. Egy első a szépség. És az utolsó simítások. Kész vagyok. Nagyon szép lett. Nem rakom vissza a hattyúba. Valahova elteszem valami olyan helyre, ahol Emma nem találja meg. Mondjuk ide a sminkeket, és a fiókot is bezárom. Ezentúl a kulcsot meg az ágyamba rejtem a párna alá. Így nem fogja megtalálni. Kis személypúder. Egy kis rózs. És most jön egy nagyon jó rész. Nagyon jól nézek ki. Ez a kedvenc körömlakom. Amit a budapesti kiránduláson vettem. Vagy azt nem az arcomra kell kenni. Körül. Most igazság szerint sminkkel. Tökéletes.
És még a parfüm. Itt is van a kulcs. Kinyitom. Mindegy, ezt bezárom. Bekulcsolom. Vagyis ezt ki. Két ugyanolyan laptopom is van. Jaj, ne. Megcseréltem a függönyöket. Újabb bizonyíték arra, hogy elmaradjant vagyok. Jól van. Ezt vissza kell tenni. Jól van, és akkor a laptopokat is be oda. Fülhallgatóval. Becsukom. A táskát meg fel, hogy ne éri el. A legalsó fiókot meg eléri, szóval azt is be kell csukni. Ide eldugjuk a kulcsot. Ne találja meg. Mégis elővesszük és kiszedjük belőle egyik laptopot. Bezárjuk. És laptopozunk. Akkor elmegyünk a játszóházba, kérlek. Felőle mámától. Anna, te nem jössz velünk? Hova jó anyámba? Oda nem biztos, hogy nem. Ma sok visító gyerek közé. Köztenem. Jó, van, akkor mehetünk. Csak így hárman. Jól van, akkor nekem át kéne hívni a baráta? A sellő barátnőimet. Jól van, megyek ajtót nyitni. Sziasztok! Nem fogjátok elhinni, hogy mi történt velem. Mi? Megmutatom. Csak elő kell venni egy pohár vizet. Vajon mi az, amit mutatni akarsz? Indulok.
magasabbra is tudom. De honnan jön ez a sok víz? Nem tudom. Anna, te fogyasztani is tudsz? Kis ilyen szép bajt kaptam, hogy mindjárt rám jön a víz. És akkor mi van, Laura? Csak serdővé változol. Ez nagyon szuper volt. Ja, én is megpróbálom. Ez nem igazság. Nem tudok ilyet. Francba. Nem megyünk el valamerre. Jó, de elmehetünk. De csak ezt a jeget el kell dugni, vagy ezt a jeges valamit el kell dugni a fogyasztóba, nehogy meglássák. A pohárral együtt? Igen, miért? Baj? Meg el kell raknom a laptopot, hogyha esetleg Emma hazaérne, hogy ne nyúljon hozzá. A párnám alá dugom a kulcsot, a párnám van rajta a pizsamám. Igen, a középső. Rendben, rá ide a párna. És akkor nem látja meg. Rendben, gyerünk. Biztos, hogy nem egyszer az opét kellett volna néznünk? Nyugodj már meg, Laura. Nem fog történni semmi baj. Szerintem nézzük meg a boltban a cuccokat. Én most nem. Jól van. Sziasztok. Csak megnézzünk a boltban ezeket a cuccokat. Ez Annának a barátnője. Csináljunk vele valamit. Oké, mondjuk beízelhetünk valóban. Jó ötlet. Ó, annyira szeretem az ötleteidet. De mi van, ha tud úszni? Nem tudom. Szia! Szia! Hogy hívnak? Az én nevem Hanna. És eljössz velünk a hajóval? Ó, szerintem igen. Bejött. Rendben. Mondjuk nem esett bele a vízbe. Meg jó. Ez necces volt. Rendben, menjünk be. Gyere ki te is. Még mindig nem esett be a vízbe. Nagyon kell vigyáznom ezeknél az ugrásoknál. Jól van. Pápálózál. Ó, ne! Ez Hana és a barátja. Mit csináltatok vele?
Mi megyünk egy kicsit hajózni. Hozzátok csak vissza rendbe, nem tud úszni. Szóval hozzátok vissza. Jó. No, majd még megbánjátok ti ezt. Szerintem én inkább iszok egy kis vizet, vagy mit. Jó, iszok egy kis vizet. Ez nem milyen? Miféle? Lezselés cucc ez. Mi van? Ez tényleg valami zselés cucc. Te mi ez? Mit hoztál el víz helyett? Mondtam, hogy vizet hozzá. Vizet is hoztam. Ezt én tettem volna? Na, mindegy. Most dekkoltuk itt. Anna, intézd el. Jól van. Intézem. Most pedig menjünk Brigittáért. Na most. Ó, sziasztok, csajok! Na most, ki a lúzer? Nem kellett volna bántanotok. Ez nagyon forró, ez nagyon forró. Nagyon forró ez a víz. Segítsetek kijutni. Most benéztétek. Már nem forró. De nézd, Hana, ebből az izéből újra víz lett. Tényleg. Na, másszunk ki. Az új ruhám tönkrement. Miattatok. Segíts ki, létszik. Ti kis lúzerek, miattatok tönkrement az új ruhám. Na menjünk, mielőtt még hozzánk kérnek vizes kézzel. Baba! Akkor majd máskor megmutatom, még számolunk a suliban. Most beszéljük meg ezt az egész dolgot. Igen,
Akkor most én biztos, hogy kaptam valami varázsot, mert a szemébe losoltam Emmának a mosogató vizet, és hát nektek is megmutattam. Én is kaptam, mert én fagyasztottam meg. Hát nézzük csak, én valamit mérgembe így csináltam, aztán ezért ilyen cselés izé lett a vízből Hannáéknak. Szóval lehet, hogy én voltam, én pedig így akarkoztatottam csak a kezemet, aztán forró lett a víz, és Hannáék kortizáltak, hogy jaj, de forró, stb. Ja, kényes kis majmok. De mi van, ha tényleg nagyon forró volt? Akkor az menő. Banka, neked minden rendellenes dolog menő. Komolyan hihetetlen vagy. Miért? Ez tényleg nagyon menő, hogy sellők vagyunk, és hogy kaptunk varázserőt is. Hát, ja, osztom Panka véleményét. Én is. Na mindegy is. Nézzünk valamit. Ez hol van? Akkor marad az a dinnyés, ami múltkor. Ne, azt nézzük. Mi ez a lila? Ez valami játék, ez... A cicás is, ez a dinnyés, az jó. És ismét megmentettük a világot. Juhú, csúszunk le és menjünk be a titkos rejtek helyre. Vagy menjünk fel még egyszer. És amúgy én vagyok a vezér. Nem, mert én vagyok a vezér. Én vagyok a vezér. Jól van, versenyezzünk a szuperhős mobilokkal. Versenyezzünk. És aki nyer, az lesz a vezér. Gyertek, gyerekek, menjünk kell. De én még maradni akartam apa. Ó, tényleg, Dominik, menni kell. De nem. De sajnos mennünk kell, későre jár már. Nem vagyok itt. Tudom, hogy ott vagy, kicsi, mennünk kell haza. Haza kell menni, mert hamarosan este van. Nincs este, és nem... Nincs este, és nem vagyok itt. De tudom, hogy ott vagy. Tedd le szépen az autót, és szépen menjünk haza. Gyerekek, menni kell haza, de mi még versenyezni akarunk ott a karicás izékkel, hogy ki legyen a vezér. Például, hogy halfejkapitány, vagy varázslatos Csimi, vagy éjbagoly. Nem tudjuk eldönteni, hogy ki legyen a vezér. Mert pedig az egyik mesében is ők szerepelnek.
Majd megnézitek a mesét, és abból majd tudni fogjátok, hogy ki lesz a vezér. De most haza kell mennünk, ezért kérlek, pakoljátok el a játékokat, mindegyiket a saját dobozába. És kikerül a lilába, hát ő... És akkor mennünk kell, gyerekek. Viszontlátásra, csókolom, Nikóni. Jól van, lehet zárni. Szerintem nekünk nem árt lassan hazindulunk, későre jár már. Dehogy is, Laura, te hülye vagy. De mondjuk megérkezik az új ruhám, amit Shieldről rendeltem. Te komolyan mindig ruhákat rendelsz. Miért ne? Meg Anna, én még maradnék, ha holnap nem lenne hétköznap. Ó, igen, megértem. Én még ezt végignézem, de te mehetsz nyugodtan, ha szeretnél. Oké, mert nekem mennem kell, mert hétköznap van. Szia! Szia! Jó napot! Te meg ki vagy? Egy betörő? Te meg ki vagy? Egy kis fasz? Bárulak szépen az Annának. Anna akkor megint hülye volt velem. Ja, majd szépen ezért szét fogom szedni Emmát. Mit mondott? Azt, hogy betörő vagyok. Emma egyébként ő csak úgy mondanám a barátnőm Brigitta, és nem betörő. Ennyire te is betörő vagy. Szóval lehet innen húzni. Sőt, majdnem lerocsoltam magam, ez veszélyes volt. Jól van, szia! Szia! Jól van. Anna, te még ezt végignézheted. Emma pedig már mehet fürdeni. Jól van. Na, akkor ennyi is lett volna ez a videó. Tudom, megígértem, hogy 20 perc, de legközelebb úgy lesz, megígérem. Sziasztok!